Ezt a kisfilmet az antarktiszi szerződésünk során készítettük. Közel 1,5 hónapot töltöttünk ezen a csodálatos helyen. Az utazás során végigjártuk az antarktiszi félsziget fő látványosságait, a környék vulkánjait és az elhagyott bázisokat. Az expedíciós csapat segítségével megtanultuk beazonosítani a különböző fajta pingvineket, fókákat és bálnákat. Láttunk elképesztő méretű gleccsereket, csodálatos formájú és magasságú jéghegyeket. Hajóztunk a végtelennek tűnő jégtáblák között, sőt, még sétálhattunk is a befagyott tengervízen. Bár minket a munka hozott erre a hajóra, mégis lehetőségünk volt 100%-osan megélni minden percét az útnak, és egészen elképesztő élményekben lehetett részünk. Mi vagyunk Anna és Ricsi, tartsatok velünk az Antarktiszra! A 645 km hosszú Drake-átjáró méltán hírhedt a vadvizeiről. Viharos időben nem ritkák az akár 10 méteres hullámok sem. Az időjárás még ilyenkor nyáron is meglehetősen szeszélyes tud lenni a vad antarktiszi áramlatoknak köszönhetően. Néhány hónappal ezelőtt jelentkeztünk egy éjszakai bárzenész pozícióra. Ekkor még nem sejtettük, hogy ez mennyivel különlegesebb munka lesz az eddigieknél. Január végén az argentin Ushuaia városában szálltunk föl egy picike expedíciós hajóra. Az antarktiszi túrák körülbelül 90%-a indul innen, a világ legdélebbi városából. A Drake átjáró második délutánján láttuk meg az első jéghegyeket. Őszintén nem számítottunk rá, hogy ez az élmény ekkora hatással lesz ránk. Egyetlen videó sem volt képes eddig visszaadni a valóságot. A formáik, a méreteik, a koruk és a kiszámíthatatlanságuk miatt egyszerre titokzatosak és veszélyesek. My name is Conrad Hennig. I'm South African. I live in Johannesburg in South Africa. I've been asked to be one of the naturalists and Zodiac drivers, as well as just to come and have a look at this amazing operation, an amazing ship. People come to Antarctica to see icebergs. It's one of the big highlights, of course, to see ice. Icebergs come from ice shelves, and sometimes they can be 50 meters high. And don't forget, what you see above water is not what you get. 10 to 20% of an iceberg is above water, 70 to 80% is under the water. Zodiac is basically an inflatable mini boat. The idea of a Zodiac is to be able to get to areas which are not very, very accessible with tenders. There's 6 air pockets on a Zodiac, and if 1 or 2 were to puncture, it still can carry on. So, in other words, it's very safe. So, with the Zodiacs, we can't really go close to icebergs because, of course, they're constantly turning around and they're constantly in motion. So, when we get there, of course, it's wonderful to see, but you have to keep your distance because they're turning around, they can carve. Okay, not too much vegetation, guys. Wow, big recording. That was awesome.
They're very, very dangerous things, but very beautiful to watch. Ahogy az idő múlásával a hórétegek egymásra halmozódnak, a hatalmas nyomás az alsóbb rétegeket jéggé préseli. Ez okozza a gleccserek és jéghegyek sokféle különleges kék színárnyalatát. A jéghegyek gleccserről való leválását elsősorban a melegebb tengervízzel való találkozás idézi elő, de hatással van rá az árapály, a hullámok és a különböző tengeráramlatok is. Bizonyos jéghegyek akár több 100, 1000 vagy akár 10 000 éves jégrétegekből épülnek föl, magukba zárva az akkori légköri sajátosságokat. Ez az antarktiszi kutatók számára olyan, mint egy időkapszula. Rengeteg információt szolgáltatnak a múltbeli környezeti folyamatokról. A tavaszi és a nyári olvadással nagy mennyiségű ősi levegő szabadul ki a jégfogságából. Ez lehetővé teszi, hogy itt, ahol a légszennyezés a legkisebb, a világ legősibb és talán legtisztább levegőjét lélegezzük be. Első állomásunk az Antarktisz küszöbén elterülő Deception Island, azaz a Csalfa sziget volt. Az elnevezés arra utal, hogy a tengerészek számára biztonságosnak tűnő sziget valójában egy aktív vulkánt rejt magában. A 20. század elején norvég bálnavadászok építettek itt állomást először, ami egészen 1931-ig működött, mikor a bálnaolaj árának hanyatlása miatt el kellett hagyniuk a szigetet. Később a britek alapítottak itt kutatóbázist, felhasználva az elhagyott telep épületeit. Egészen 1967-ig használták, mikor vulkánkitörés miatt el kellett menekülniük. Ezután újra megpróbáltak visszaköltözni, de egy újabb kitörés miatt végleg elhagyták az állomásokat. A hátrahagyott épületek és bálnacsontok, a rozsdásodó olajtározók mára a pingvinek és fókák játszóterévé vált. Néhány alapszabályt szem előtt tartva mi is megfigyelhettük őket. Fontos például, hogy ne menjünk túl közel hozzájuk, és hogy ne álljunk a harcoló fókák és a víz közé. Ha mégis agresszíven lépnek föl, nem szabad elfutni, inkább határozottan és bátran rájuk kell ijeszteni. Mielőtt megérkeztünk az antarktiszi félszigetre, az utasoknak és a legénységnek komoly felkészítésen kellett átesniük. A hó alatt megbúvó hasadékok, a jeges víz és a sokszor kiszámíthatatlan időjárás rengeteg veszélyt hordoz magában. Az élővilág pedig igen sérülékeny, megóvására kiemelt figyelmet kell fordítani. I think the most important thing with making sure the footprint in Antarctica is as small as possible is that we leave with just photographs. When we leave the site in Antarctica, there's literally nothing left that can actually say that we've been there. And we do that in a couple of ways. One is, of course, to make sure that our boots are completely clean.
that there's no residue from previous landings to the future landings, that people are knowledgeable of the site that they're visiting. In other words, where they're allowed to go, where they're not allowed to go because of nesting birds or species that are very, very vulnerable to being disturbed. We make sure that people are not allowed to go near or go to those areas, but stay near or far enough not to disturb those species. Of course, they're going to have an impact. Tourism will always have an impact. But the reason we do expedition cruising is to have as little impact as possible. In an area where there's a scree slope with snow, you have these penguin highways where the penguins get to a promontory where they actually do their nesting. And they go up and down, and eventually you have these highways in the snow that looks literally like penguin highways. And they utilize those highways day in, day out, 24/7 for 3 or 4 months. So they become these pathways in the snow. And of course, we want to stay clear of those. We try and go around them or make sure that we can watch them from a safe distance. But they're very, very important to keep away from those penguins have access to and from the sea. They only come to land when they need to breed. The rest of the time, they're actually at sea. The ocean is their home. They want to be in the ocean. The only reason they come to land is because they can't lay an egg in the ocean. But they are 100% perfectly happy to be at sea all the time. Even when the southern winter approaches, April all the way through to October, if you come to Antarctica in March, April, you won't see one penguin. They're all at sea. You know, the biggest mistake that people have in their perception of Antarctica is that it's just a cruise. Oh, okay, we're going to Antarctica. And it's not just another port in the Caribbean. Very sensitive. Such a wild, crazy, amazing place that we are privileged to visit. It's not a right to visit, we're privileged to visit. I think that's the biggest conception. Meglepő lehet, hogy az emberek számára kicsit sem barátságos környezet gyakorlatilag hemzseg az élettől. Bármerre néztünk, bálnák játszottak a vízben, pingvinek ugrándoztak, vagy fókák pihentek a jégtáblákon. A szárazföldi landolások pedig egészen földön túli élmények. Sokan azt hiszik, hogy az Antarktisz csak fagyott vízből áll, de a drasztikus időjárás miatt a sziklák és a hegyvonulatok egészen izgalmas, vadformákat vettek fel. Méreteik pedig hatalmasak. Az Antarktisz legmagasabb pontja 4892 méter, a legmélyebb hórétegek pedig akár 4000 méter mélyek is lehetnek. Az utazás egyik fénypontja talán az volt, amikor átléptük a déli sarkkört. Itt a nyári hónapokban, decemberben és januárban a nap nem nyugszik le, télen pedig nem kell fel. Az átlaghőmérséklet is jóval alacsonyabb, télen akár -60 alá is zuhanhat. Az eddigi legalacsonyabb hőmérsékletet 1983-ban mérték. Ez -89,2 Celsius fok volt. A turizmus a déli sarkkörön túl különösen korlátozott. Egyrészt az ökoszisztéma védelme érdekében, melyet az antarktiszi szerződés szabályoz. Másrészt a logisztikai és biztonsági kihívások miatt. Egy mentőakció megszervezése ezen a területen rengeteg nehézségbe ütközik, főként az extrém környezeti viszonyok miatt.
Példaként hozhatjuk Ernest Shackleton történetét, aki 1914-ben indult expedícióra 28 fős legénységével, azzal a céllal, hogy gyalog átszeljék az Antarktiszt. Hajójuk, az Endurance, a hirtelen hőmérsékletzuhanás miatt gyakorlatilag belefagyott a tengerbe. Végül összeroppant és elsüllyedt. Shackleton és legénysége kénytelen volt menedéket keresni az Elefánt-szigeten, ahol több hónapot töltöttek rendkívüli körülmények között. Ezután egy kisméretű mentőcsónakkal tett meg több mint 1200 kilométert a Jeges-óceánon, hogy végül South Georgia szigetén kérjen segítséget. Innen indult a mentőakció a legénység többi tagjáért. Nekünk hatalmas szerencsénk volt az időjárással és az odaúttal, amit együtt ünnepeltünk az utasokkal és a legénységgel. Az expedíciós csapat pedig egy több mint 1,5 méter vastag jégtáblát talált nem messze a hajónktól, így még arra is lehetőségünk nyílt, hogy sétáljunk a több 100 méter mély tengervíz felszínén. Másnap meglátogattuk a Stonington-szigeti elkutató bázist, ami kisebb-nagyobb szünetekkel 1946-tól egészen 75-ig működött. Az itt állomásozók létszáma 6 és 17 fő között mozgott. Több történelmi jelentőségű felderítés indult innen, amelyek során kutyaszánokkal bejárták az antarktiszi félsziget nagy részét. A kutatások a későbbi években a geológiára, gletszerkutatásra és meteorológiára összpontosítottak. Az épületek ma is viszonylag jó állapotban vannak. Azokba belépve az otthagyott hétköznapi tárgyaknak köszönhetően könnyen elképzelhetjük, milyen is volt itt az élet 50 évvel ezelőtt. Azt, hogy miért is ilyen gazdag ezen a számunkra élhetetlen területen az élővilág, a tenger alatt járós merülésünk alatt értettük meg igazán. A világon jelenleg nagyon kevés az olyan utasszállító hajó, aminek a fedélzetén tenger alatt járó van. A miénken biztonsági okokból rögtön 2 is volt, hiszen ezek víz esetén kisegíthetik egymást. I'm not a big expert on the submarines. I've never been underwater with a submarine. Unfortunately, I would love to go. So they have 2 submarines. They can go to 300 meters below the surface of the sea. And they can take 6 people plus a pilot each. And they are eye-wateringly expensive to operate and incredibly careful. If there's any ice, they can't go underneath the ice. Everyone goes, oh, we're going to go underneath the ice. No, of course not. Not a lot of people, of course, have done in their lives is to go underwater and deeper than scuba, because scuba is limited to 40 meters. So you can go to at least between 100 and 300 meters with these subs and go and see what's down there. So it's an offering that is really, really special, is to be able to have 2 submarines on board. There's always 2 and they talk to each other. From a safety point of view, of course, the checklist before and after a dive is complete, is exhausting. You can imagine the amount of checklists that have to be done and the checkpoints that have to be done before and after a dive. It's amazing.
hideg víz több oxigént képes megkötni. Ennek köszönhetően a pólusokon található óceánok gazdagabb tengeri életet támogatnak. A vízben lebegő apró részecskék nem szennyeződések, hanem mind valamilyen más élőlénynek a táplálékai. Az itteni élőlények annyira specializáltak, hogy a legkisebb környezeti változás is jelentős következményekkel lehet rájuk, örökre megváltoztatva ezzel az ökoszisztéma szerkezetét és működését. Például a tavaszi napfény mennyiségének növekedésével a jégtáblák alsó felületét és repedéseit algák borítják be. Ezek az algák és az egyéb fitoplanktonok a krillek kedvencei, akik pedig a tápláléklánc legfontosabb elemét alkotják az Antarktiszon. Könnyedén beláthatjuk tehát, hogy a jégtáblák fogyatkozása miatt a krill mennyiség egy ideje már drasztikusan csökken, ami a fitoplanktonoktól a bálnákig beláthatatlan következményekkel jár. I've been coming to Antarctica since the millennium. 1999 was my first trip to Antarctica, and I have seen changes. The glaciers in certain parts of the Antarctic Peninsula are retreating even in 20 years. I've noticed it. If you look at the photographs of the old explorers in the heroic age of the 1900s, with Shackleton and Scott and all of them, they took photographs, their photographers took photographs of their expeditions, and you look at those photographs relative to today, there's a substantial decrease in ice. But there's another thing, Richard, which is really, really important that I've noticed, is a change in the weather, not the climate, but the weather. Antarctica has become more rainy, a lot more foggy. We used to have days where it was just clear and beautiful, beautiful weather for days on end. It was sun, and it very rarely happens now. In the last 5 or 6 years, it's become noticeable, and that's had an effect on the penguins. So, for instance, the penguins don't like being wet. They don't mind being cold, but they don't like being wet. Because when they're wet, they can't warm themselves with the feathers. So if you're constantly wet, you're going to have a problem in terms of trying to survive. Because adult penguins are like a bubble of air. The skin never gets contact with water. The feathers are unbelievably dense on their skin. Whereas the chicks, of course, are downy. They've got their down feathers, and when those get wet, that's not a good thing. If we think with our collective minds, I think we have got a grip onto climate change. That is the number one problem for me, is population growth. We cannot carry on ad nauseum just adding and adding and adding humans to the planet. We've got to get to a level and a threshold of where things can be stable, and I think we're right on that tipping point right now. So we've got to be very, very careful and conscious about what's going on in the world. Vannak azonban pozitív irányú változások is. Ilyen az Antarktiszi Egyezmény, ami szigorítja az emberi aktivitást és tiltja az országok területi igényeit, illetve a katonai tevékenységeket. Az országok csupán kutatóbázisokat tarthatnak fönn, melyekből nem egyet mi is láthattunk. Ennek, illetve a környezetvédelmi megállapodásoknak és protokolloknak köszönhetően
Igyekeznek felügyelni a térség ökoszisztémáját. Lassan el kellett hagynunk az antarktiszi félszigetet, és északnak venni az irányt. Esténként és délutánonként pedig továbbra is érdekes, tudományos előadásokat hallgathattunk a fedélzeten dolgozó expedíciós csapat tagjaitól. The expedition team is made up of primarily scientists. There's out of 24 of us, we have I think 5 people with PhDs, which is amazing. In terms of resources that the expedition team has got, it is an extraordinary team of people with massive amount of experience. If you look at all the years of experience that you've had with all the people together, you'd have probably 200-300 years of experience of polar expedition work that people have put in. It is quite amazing. I think I've never come across a team quite like this in terms of amazing conservation abilities. Az utolsó jeges állomásunk a legkülönlegesebb, legcsodálatosabb lakatlan sziget volt, amit életemben láttam. Már 2 tengeri nappal a kikötés előtt a hajó estére teljes sötétségbe borult. Az ablakok, az ajtók, illetve minden apró rés le lett takarva, nehogy sötétedés után azokon fény szűrődjön ki, ami esetleg megzavarhatja a környék madarait. Kiszállás előtt minden ruhát átvizsgáltak, minden csizmát lefertőtlenítettek, a tépőzárakból pedig csipesszel szedték ki a legapróbb szöszöket is, nehogy bármit is kivigyünk a szigetre, ami ártat az élő világnak. Kikötésre itt csak nagyon kevés, kisméretű hajó kaphat engedélyt, amelyek garantáltan megfelelnek a szigorú környezetvédelmi elvárásoknak. A sziget neve South Georgia, vagy másik nem hivatalos nevén a Feltámadás szigete. Ez pedig nem csupán egy megfogó fantázia név, hanem maga a sziget valósága, egyfajta utalás a terület megdöbbentő és véres történelmére. A 20. század első felében ugyanis South Georgia volt a világ egyik legnagyobb központja a bálnákat ért kegyetlen mészárlásnak. Az 1937-es évben körülbelül 46 000 bálnát öltek meg itt, amely szám a bolygó az évi teljes bálnafogásának a 90%-át tette ki. A szigeten lévő 5 fő állomás több ezer tonna bálnaolajat állított elő évente, egészen 1964-ig. Eddigre azonban a környék ökoszisztémájában okozott kár felbecsülhetetlenné vált. Egyes források szerint több 100 000 bálna és legalább ugyanennyi fóka lelte itt halálát. Az emberi tevékenység pedig más módokon is megmutatkozott. A szigetnek eredetileg nem voltak őshonos szárazföldi emlősei. A norvég bálnavadászoknak azonban nem volt elég az egésznapos gyilkolás. 1911-ben rénszarvas csordákat telepítettek South Georgia-ra, húsfogyasztás és portvadászat céljából. A bálnavadászat megszűnésével a rénszarvasok vadászaik és természetes ellenségeik nélkül maradtak. A túlszaporodás pedig túllegelést, azaz a növényvilág felbecsülhetetlen pusztítását, valamint a talaj erózióját okozta.
Ha ez nem lenne elég, a gondatlan tengerészek által a szigetre behurcolt patkányok és egyéb rágcsálók szintén elszaporodtak. Ezek különösen a sziklákon költő madarak tojásait és fiókáit pusztították, ezzel komoly csapást mérve a helyi madarak diverzitására. A bálnavadászállomások 1964-es bezárásával a sziget szinte azonnal elkezdte gyógyítani önmagát. A környék bálnái és fókái lassan, de biztosan újra sokasodni kezdtek. 2012-ben a South Georgia Heritage Trust indított programot a diverzitás helyreállításának érdekében. 2014-re a szigetet megtisztították a rénszarvasoktól, 2018-ban pedig hivatalosan is patkánymentes területté nyilvánították. South Georgia végre újra a déli sarki élőlények egyik fővárosa lehet. South Georgia is what I call the Serengeti of the oceans. It is a wildlife haven. Every single meter that you step onto in South Georgia, you've got something to see. So whether it be king penguins or the seals, or it's just unbelievable in terms of wildlife. So that has to have special attention. There are strict guidelines as to how far you're allowed to be to those animals. I mean, the minimum distance is 5 meters, and you try as hard as possible to maintain that boundary. But I mean, you went to South Georgia as well. It's almost impossible in a place like Fortuna Bay in South Georgia to enforce, because there's just wildlife everywhere, you know. If you are getting close to a creature and you can see that you're influencing its behavior in a negative way, you need to back away. A strandok megteltek. Egyes részeken olyan sűrűn tömörülnek az élőlények, hogy gyakorlatilag lehetetlen kikötni. A királypingvinek populációja 450 000 főt számlál. Egyes kolóniák akár 100 000-es példányszámot is elérhetnek. Ma már újra itt költ 4 fajta albatrosz és 13 fajta viharmadár. A sziget továbbá otthont ad több mint 1 millió pár bóbitás pingvinnek, illetve több ezer szamár és álszíjas pingvinnek is. Ma már csak az állomások roskadozó romjai emlékeztetnek minket a régi időkre. Valamint egy, a roncsok közül kivillanó, aprócska, gyönyörűen karbantartott kis kápolna, ami méltán lehet a feltámadás szimbóluma itt, South Georgia szigetén.